Így van. Na, kövessetek be, a Youtube-on vagyunk fenn. A Youtube-on is fenn vagyunk amúgy. ide passzol. Hát ez és ezzel még lehet idő csökkenteni, és azt a dolgokat is ilyen salátát, elfolyik ki belőle. nem tudom cukra, hogy miért nem tudom, hogy miért ellenség ezt a ilyen mézes, azt a karamell. Nekem nem ízlik, nem így az ízlik. Jó, van, kérdezd meg pedig rá, amikor a só semlegesíti, akkor meg cukrokat, mert a izébe is raksz a például a bolognese amikor csinálod, rakod el egy kis cukrot, csak itt nem kell sok, csak egy kis rárakni, és akkor És jobb elmondani, hogy semlegesíti. Amúgy sós az íze, de viszont az a só, vagy a cukor valami ki van belül, vagy nem. Én megsütöm az izéket a rádust a hagymán, és hagymát megpárolok rádust a rádust, borsot, kifehérítem, utána rárakom ezt a bort, ezt a tételt emlékezést, feloldom, rájöttem, ez is jó, fogjasztom. Hát azt idei milyen jó. Van szalonnál? Mindent csinálunk szalonnál. Hát persze, aztán meg kofflom. Ízde ott áll, az ízde majd egy helyi Süssünk meg mindent adni. amennyit megesz. Most olyan vagy, mint a ízeivel. Hogy hiánynak a galaxis őrzői. Tudod, van benne a nagy darab, hogy úgy néz ki szerint. Megülünk valami mocskot. Nem ülünk. Akkor valami hülyé. Nem ülnek semmi. Akkor akit senki se szeret. Az a hiszen egész film. Az, meg van benne az a kis bók, és mosó. Mondasz milyen? Figyelj! Így megcsinálod a izét, megcsinálod a húst, utána felakasztod, tudod így felakasztod. Vagy nem is veszek belőle a húst? Nem, hát így tudod, hogy meghűljön, így felakasztod, csinálsz ilyen fogast, felakasztod, és így beköti a vég. Persze, hát ugye jó. Úgy szeretjük. Hát jó különben. Ez már nem soká kész van, ugye? Ugye? Látod már most kis híros, ilyet? Jó néz ki. Most már nem is ragadod a... Ez az első sütő is. Mondjuk az igazság az, hogy kurva jó a tűzjutó, mert nagyon jó találtad a parasat. Azt akartam, hogy ezt a kis tüzet nem? Jó, faszok. Na így kell grillezni. Így kell grillezni, Ó, mert... egyszer Sanyival. Van az a kerekszén, az a tojás. A ligni. Igen. Pár darabig maradt az ághoz, de egyszer Sanyival. Na, az minden illik. Akkor vettük egy ilyen nagy zsákot. Nem, ez a fajta, ez a szilánkos, és csak az a kerek. Olyan erős tüze van már. Így nem gyűjtjük lefele kapcsolni, mert egy szép barna, az a közepe nem is. Mindig belugrott a tűz, mi? Milyen is tűz. Na, többet ilyen fajta biztos. Mondjuk én úton izével szoktam, hogy ezt szergelni csináltam, hogy fával tudod. A fán, legyakál, és ott csinálok egy izét, utána teszek rá, és akkor abban. Mert valamelyik ez a grill szén, a szén, ez az olajos, nem mindegyik jó.
amúgy mikor iszom még egy 2-3 pálinkát, sörözöm, akkor ugyanúgy. Jaj, hát persze. Most már tele tudsz venni egy darabot, aztán megkóstolni, hogyha nem megy eléggé megsülve, akkor még sütni tovább. Azok egy ányét már valószínűleg. Mert én amúgy nem nagyon szeretem úgy, hogy teljesen figyelményben hozzam kiszik alatt. A még jó. Kicsit azért legyen egy kis nyerséget. Én is mikor kérek vendéglébe széket, akkor mindig És amúgy ebben a csirkemel is de megeszem. Összetart, nem cél. Megtagadod a fő. Mondom én nekem, de van majd mutatunk képet azért. Azt így csináltam kint, azt a grill izét. Azt mindig kérik otthon, különbetűen. Van egy haver. Azt így csináltam kint a cégnél. Abba befűtök. Ha volt télen csináltam, befűtöttem, nem csináltam. Grilloztam, az 4 óra hosszáig tartottam el. Most már nem is volt izé. Hát azért rozsdalántes csináltam azért. Hát te mindent rozsdalántes csináltam. Hát mivel csak olyan van a cég. Ah, éppen más is, hogyha... Szeretjük az extrát. Hát ez kell, minden krom, meg minden csinálja. Ez is most. Ja. Jó, ez kis friss, kis szalmas. Ezt egy találkozt majd tudod, hogy kell, de általában amikor söröztük, a varibáknak később, hogy besöröztem, na, megettem egy ilyet, most egy nagyon jó tava. Érted, csíp, nem kellett több. Azért, akkor lesz már pénz. Na, meg idejének van egy szokása, sajnos sorban Pistinek, az nem bárnak, hogy készülni, az már vedd egy darabot, már ülünk tényre, és akkor mire leülünk, enni? Na most az nem vér. Hát nem nyúlok hozzá, ha éhen döglök akkor sem. Hát úgy szeretem, hogy mindenki összeül, leül, mindenki eszik, egyszer, aztán... Szalonnasütésnél se tudok valaki ide olajozza a kenyeret, vár neki szalonnát, eszik szalonnát, más süt a szalonnát, más kezdős. Csak amikor készen is. Hát az úgy jó meleg, amikor rácsiketek a zsírt. Nem, engem. Régi vágású ember vagyok. Öcsém! Elfelejtettem. Én nem olyan csináltam szárnyom. Na mit mondasz, hogy már jó lesz, nem? Szerintem is. Sebelni beletelsz, akkor Hogy csináljam ezt a attrakciót, hogy tegyem ki onnan vagy? hát hol? Kinyitod, egyébként a szurautállal, és te csak leveszed a villával, csak itt beleszed. Igen. De most Jó, végül is. na gyere! Tartottálat tudod, hogy ilyenek. Hosszú a disznó. Szerintem jó, ugye? Jó, persze. Raksz velem, de ezért van, mennyit tudsz van? Már nagyon jó a tűz, ilyen tűzkör körülben. Nem erős, A mustán ténylegesen már nem mindig. igen. Jaj, nagyon jó a tűz. Nem bír meg még hirtelen.
hogy jön rá a 4-6 kilométerről.